El kéne kapni a fonalat, Robikám, mi kellene hozzá? Mondjad, egy whisky esetleg? A fonál! Egy whisky? Megkérem a baráti költött a büfében biztos Maria, Robinak egy jeges whiskyt, hogy elkapja a fonalat, jó? De ügyesen, mert aztán fonal nélkül maradunk. Na, jó lesz ez. Aztán lesz, jó, jó. Egy kis fűttyet, kis tapsal, bátorítsuk a Robit, mert tetszik ez neki szerintem. Most tanulja, viszont nagyon jól csinálja, én úgy érzem. Hoppá, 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 ez az. Ez a beszéd, ez nagyszerű. Lehet, hogy kiugrik. Ez véletlen volt. Ezt kerestem egész délután, de ez véletlen volt, tehát nagyon azt tegyétek az enyémért. Azt még elfelejtettem elmondani, hogy a technikának van egy határa, tehát ezek az akkumulátorok, ezeken a nagyon komoly villanymotorokkal van egy kapacitása, és mivel már délután volt egy kis